Zsoltárok, karácsonyi dalok és kortárs magyar zeneszerzők művei is felcsendültek. Zalaegerszegi zeneszerző Gellért Zoltán művét adjuk elő, egy misét, Hubertus misét, amit Vörös István János, a zeneiskolának igazgatóhelyettese hangszerelte át zenekarra és vegyes karra. A zalaegerszegi kórus minden évben más-más énekegyüttest lát vendégül, idén a pécsi Vokapella csatlakozott az ünnepváró koncerthez. Nagyon fontos, hogy a kórusok, akik ma azért kicsi, elszigetelten dolgoznak, és egy bizonyos réteget tudnak csak elérni, össze tudjanak kapcsolódni. Az egész kodái gondolat tulajdonképpen erre épül, hogy többen, mind többen énekeljünk együtt. Az immár hagyományos adventi hangversenyen közreműködött a Pálóci Horváth Ádám Zeneiskola és a Zalaegerszegi Férfikar is.